Sprinter kalandjai. Sprinter és a barátja elmentek kirándulni. Welcome to the jungle. Wicked, wicked, jungle is massive. Wicked, wicked, jungle is massive. A sötétben megpillantottak egy fénypontot, ahonnan furcsa hangok szűrődtek ki. Hol vagy, Éva? Meghaltul hézad. Mikor fiatalok voltunk, a marhákkal voltunk a hegyeken. És egyik egyre a másikra szal volt, úgyhogy beszélgettünk nem hosszút. Úgyhogy... Hey! János, ho! Hol vagy, Éva? Meghaltul hézad. Na most itt kérem szépen, most ide bemegyünk ide a helységben, ide a helységbe bemegyünk ide a helységben, ide a helységbe fogunk ide bemenni. Welcome. Hölgyeim és uraim, ez itt nem az otthon, édes otthon. Ez itt a Pandora. Ha látnák az arcukat. Él a bolygón egy benszülött nép, A cigók. nehéz megölni őket. A kocsmában egy furcsa játékot játszottak az emberek. Hát akkor, hölgyeim és uraim, hogyha ön is úgy gondolja, jöjjön a 40 milliós kérdés. Na, mit mondtál, Jóska gyerek? Most pofázzál! A. Szopja a picsáját! Annak a franci kurvának! B. Te geci! Még én nekem hozzá a virágot, adjának a kurvának, annak a mágnes picsájunknak! C. De a picsám az a lényeg, hogy kinyaltad. D. Várjál, mert megpasszom én a szádat! A játékos telefonos segítséget vesz igénybe. Am spus că vreau să sune telefonul! Să sune telefonul, am spus! Am spus că vreau să sune telefonul, am spus! Asta am spus! Halló, halló. Halló! Halló, jó estét kívánok. Na szia, te kockafejű fehér ahent. Az Isten húzon a tettes tojba, te kurva patára! Hát ára tatta. Van egy kérdésem. Mi van? Mi van? Mi van? Mondjad, mi van? He? Válaszolj, mami! Én nem tudom. Ő egy aberált, hülye, liberális kurva. Köszi vissza. A játékos megtudta, hogy a helyes válasz a C. Megjelöljük a C. De a picsám az a lényeg, hogy kinyaltad. És nézzük. Jó! Ez igen! Gratulálunk! Az önnyereménye 16 tonna, fekete szél. Boldogtál. Öröti boldogtál. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A pénzt nem tudják kifizetni a játékosnak, és elkezdtek veszekedni. A pénzem kell és a faszom nem! A szádba verem, vagy a szádbe verem. És gondolod, hogy a lemenő-fölmenő rokonságodnak van annyi vagyon, hogy ki tudnátok fizetni?
És akkor hogy gondoltad ezt? Hülye, akkor csak... Kurva anyádat csinálsz, hát hogy fogom összeszerelni, miért nem baszott szájba? Hát miért nem szedsz ezen szopja? Hát szétbaszod az egészet, bazd meg! Megtanítalak a szandóra, mazóra, te leszel bőrszedben faszomnak szopója. Why don't you shove those bills up your fucking ass? Hirtelen tömegverekedés tört ki. Jaj, hagyjad, de ki fog meg, gyere, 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 First blood. Oh my God! They killed Kenny! You bastard! A kocsmában megjelentek a biztonsági őrök, és megpróbáltak rendet teremteni. We Spartans are descended from Hercules himself, taught never to retreat, never to surrender, taught that death on the battlefield is the greatest glory he could achieve in his life. Spartans, the finest soldiers the world has ever known. Spartans! Tonight we dine in hell! Sprinter és a barátja előkapták fegyvereiket. Let's burn! Multi-kill. Headshot. Sakmat az agynak, sakmat az agynak, sakmat az agynak. Hirtelen fura alakok jelennek meg. A Power Rangersek hamar rendet tesznek a kocsmában. Flawless victory. És úgy döntenek, hogy a játékost kivégzik. A játékos ilyettében összepisílte magát. Nézd meg, te is pisítál! Nézd meg, lepisítalja, nézd meg! Nézd meg a... Ezt kell csinálnie! Produkció! Ezt kell csinálnie! Ezt kell csinálnie! Megkérdezték, hogy mi az utolsó mondata, mielőtt meghalna. I did tonight. Those will be the best memories. Azután kivégezték. Finish him! Nuclear missile ready. Nuclear launch detected. This is madness! Madness. This is Sparta! Fatality. Istenem, miért nincs két életem? A holttestek hirtelen megmozdultak. De sprinterék őket is elintézték. Eközben megérkezett a különleges osztag. Sorry. Sprintert és a barátját letartóztatták, és elvitték a rendőrségre kikérdezni. Van sok papír, sok a deverinca, a polickocsit használhatom saját, de célra dácsuolja. Útközben az ügynökök egy furcsa zenét hallgattak. Oh, the biki csinálj, csinálj, biki csinálj, vicsáj, biki csinálj, tulvis tu színszöndú. Megérkeznek a rendőrségre.
Folytatjuk.